Küldtél itt? Egy dorinás fotón gondolkoztam még, esetleg. Egy ilyen mumison. Konkrétan ezt a fotót gondoltam esetleg. Egy ilyen... itt van Glória is, szia Glória. Vagy csináljunk egy kinti glóriás fotót? De azt is lehet egyébként, hogy mondjuk az első fotó lesz a Hannás, amit kinéztem. A második fotó meg például, hogyha valamit feltöltötök nekem. Ö, Van egy saját kedvenc fotótok, amit például kíváncsiak vagytok, hogy hogy csinálnám meg én. Vélemény, ötlet? Csak nem jó az a kamera még mindig. Hanna nincsen. Hanna van, most jelenleg. A másik, amit mutattam, ő pedig Dóri. De hát nagyon sok anyag van, úgyhogy lehet válogatni még. Na jó, óra 10 van, szerintem elkezdem, aztán kitaláljuk addig. Az első és legfontosabb, ugye itt már kicsikét játszottam vele Lightroom-mal, beállítottam a színeket, vissza is jövök. Ő lenne az, ugye itt egy picit már játszottam vele, az Expo-val, Vibrance-el, White Balance-ot picit átállítottam, egy pár apróság, minimálisan játszottam a Hue Saturation-nel, igazából különösebben semmi extra. Ez volt a originál és ez a Lightroom-os. És persze megvágtam, mert így adta ki a személynél harmadolást. Szóval nyitok egy új layert, megnyitom a Healing Brush tool-t, és például elkezdem ezeket eltüntetni. Nekem egy ilyen vakuum táblám van, amennyire látszik. Ezzel szoktam dolgozni. Mintát veszek és szépen eltüntetem. Jaj, telefonról vagy.
Ez a 2101-es. Itt ilyenkor, mikor túl közel vagyunk már, itt lehet látni, hogy kicsit így befoltosodik. Ilyenkor azt szoktam csinálni, hogy átváltok Clone Stamp-re, itt a Current and Below-t kiválasztom, új layer, és eltüntetem. Hát az ilyen pepecselős munka sajnos. Ezek a hajszálak. Ezekkel nagyon nem lehet mit kezdeni. Úgyhogy addig, hogyha van kérdés, akkor tegyétek fel bátran bármivel kapcsolatban. Itt hogy látjátok, hogy én a float azt én 30%-ra állítom. Azt vettem észre, hogy ez a 20-30% az általában az így beszokott válni. Mert többször kell a ceruzát végig húzni a táblán, viszont finomabban lehet dolgozni. Kezdőként mindig elkövettem azt, hogy túl sokat akartam egyszerre, és hát sokszor nem úgy sült el, ahogy szerettem volna. Úgyhogy Dodge and Burn-nél, meg a többi hasonlónál is ilyen 1 és 3% között szoktam dolgozni. És még utána is akkor a layernek az opacity-ét lehet állítani. Jó, ennyire azért csak nem menjünk bele. És itt is fontos, hogy maga a brush size ne legyen túl nagy. Minél kisebb, annál jobb. Annál szebben lehet vele dolgozni. És minél közelebb legyen a terület, ahonnan vesszük a mintát. Szia Fajka Viktor, mi a helyzet? Ez szépen lassan gyűlünk szerencsére. Szia Ádám.
Nektek is mondom, hogy ha bármilyen kérdés van útközben, akkor szóljatok. Nyugodtan tegyétek fel, aztán, hogyha tudok, akkor segítek, válaszolok benne. Épp egy közelebbi portrét kezdtem el retusálni. Mármint mire érted azt, hogy neked az? Hát minél frissebb ezek a PS verzió, annál lassabb sajnos. És nekem egy régi i5-ösöm van, negyedik generációs, úgyhogy kénytelen leszek váltani én is egy új AMD-re. De majd csak januárban. Amúgy épp az előbb volt kérdés, itt a 21-es verzió van nekem fönt. Úgyhogy nem a legfrissebb. Hát igen, már jó, csak abból sem, hogy melyik. Én most ezt a 3006-os szériát néztem, meg a 3007-et, esetleg abba beruházni. Gondolkoztam egyébként, hogy Tobinak a fotóját csinálom meg én is itt, de, de aztán inkább úgy döntöttem, hogy a saját projektekkel haladok tovább. De remélem, hogy tudok valami újat mutatni esetleg. Vagy te tudsz nekem mondani újat esetleg. Ha, az is elképzelhető. Hát igen, tele vannak szolgáltatásokkal, új szolgáltatásokkal is belassítják. Ez olyan, mint amikor Android vagy iPhone verzió frissül, rengeteg új feature jön bele is, és lassú lesz a telefonod. Egyszerűen azért, mert több erőforrás kell neki. Nem feltétlenül a memória kevés egyébként, tehát hogy nekem is itt jobb felső sarokban itt vannak az információk, hogy memóriából CPU-ból mennyit eszik. Bocs. Tehát itt van, hogy processzor az alig van, memóriát azt így eszegeti, de hát 16 van nekem is.
portréfotózás mennyi idő? Mármint a retusálás? Hát ez sok mindentől függ. De azt kell mondjam, hogy kb. 20 és 60 perc között van. Függ attól is, hogy mennyire közeli a portré. Hát az egy elég közeli, de vannak olyan portréim, amik például csak ennyi. Elég sok időt el lehet vele bepecselni, illetve a másik az, hogy milyen a hölgynek a bőre, meg hogy van bevilágítva. Minél jobban be van világítva egy fotó, annál kevesebb a munkád vele utólag. Mert nem jönnek elő ezek az apró hibák. Itt is látszódik, hogy van egy nagyobb mi ez, árnyék a szem alatt. Még nagyobb derítéssel ez kisebb lenne itt. Meg nagyon sokat számít szerintem az, hogy táblám van, tehát rajztáblám. Tehát amit pont a Tominál is lehet nyerni, egy jó rajztábla sokat segít. Nekem egy kicsi van, egy Wacom Invictus S, vagy Imtus, nem tudom, hogy kell kimondani, melyik az pontosan. Abban a legkisebb van. És igazából bőven elég retusálni. A legkisebb is. Egyik akcióban vettem. Egész jó árba volt. Csak a fotózás része? Hát én általában 2 órákat szoktam fotózni. Volt, hogy 1 óra vagy másfél óra, de ha mindent szeretném megcsinálni, meg úgy fényekkel is játszasz, akkor szerintem egy 2 óra kell. Tehát 1 óra alatt is meg lehet csinálni 2-3 jó fotót, de ha biztosra akarsz menni, akkor 2 óra. És 2 óra alatt szoktam nagyjából olyan 200-300 fotót készíteni. Nekem is vezetékes van, sajnos vezetékest vettem, pedig a Bluetooth-os sokkal jobb lett volna. Így utólag belegondolva. Ugye az egér is Bluetooth-os, a billentyűzet is Bluetooth-os, kényelmesebb lenne vele dolgozni. Valaki eltünteti ezeket a hajszalakat is, nekem viszont tetszik. Nekem tetszik, mert ad benne egy dinamikát. Tehát nekem tök jók ezek a formák, nagyon tetszenek. De ez már szerintem inkább ízlés kérdése, hogy ki mit hagy fönt. Ugye általában anyanyegyeket fenn szoktunk hagyni, mert hogy anyajegy az általában az olyan dolog, hogy jellemzi az embert. Kivéve, hogyha kérik. Mert nekem is van olyan modell, aki azt mondta, hogy ezt vagy azt légy szíves, mindenképpen szedjek le. De hogyha a modell külön nem kéri, akkor általában nem vesszük le. Jó, szerintem az arcbőr az kb. Így ennyi. Oldalra eltüntetjük ezeket.
Jó, nem látok mást. Ez még picit zavaró esetleg. Megmondom őszintén, én most ezt a verseny részét nézem. Karantén alatt emlékszem, hogy volt, vagy nyáron, vagy nem is tudom mikor volt egy ilyen mindenki ott volt verzió. Azon mindenki részt tudott venni. És én gondolkoztam, hogy elindulok rajta, de, de engem nem érdekelnek azabból ezek a témák. Tehát én nagyon válogatós vagyok ebből a szempontból. Ettől függetlenül tök jó dolog, és tök jó, hogy nánáség beálltak mögé, és csináltak egy ilyet. Tehát pont most a mostani verzióban volt az, hogy a Máté Bence volt a zsűritag, és állatfotózás volt, vagyis természetfotózás. Ha valaki ki akarja magát próbálni ilyen versenyekbe, ez tök jó szerintem. Pozitív. Ti indultatok, vagy gondolkoztatok rajta? Aha, de akkor te szerettél volna indulni. Egyébként mondom, tök jó pofa. Főleg az, hogy ugye Nánási révén ott a Fuji, és egy XT4-et lehet a legvégén nyerni, jól emlékszem. Azért az nem egy rossz dolog. Viszont az a része nem tetszik benne, hogy mindenki azzal dolgozik, amilyen van. Tehát, hogy akkor mindenki kapott volna mondjuk egy belépő kategóriás gépet a Fujitól, vagy nem tudom. Tehát ez, hogy valakinek például van makróbia, meg mondjuk egy 7200-a, a másik meg például Kitobival szenved, azért az úgy eléggé, mm, hogy mondjam, nem fair, nem fair play. De ez persze csak az én véleményem, ettől függetlenül kihívás meg ha valaki tényleg jól tud fotózni, akkor egy kaputelefonnal is jól tud fotózni. Na jó, ezt tovább nem is jógatom. Hát ez 20 perc volt eddig. Nekem itt van egy csomó actionöm előre elkészítve, vagy volt, amit vettem. Úgyhogy én ezekkel szoktam dolgozni. Tényleg ezt nem tudtam, hogy használhatják az övét is. Akkor viszont, akkor viszont nem szóltam, az pozitív. Ilyenkor általában csak az árnyékoknak az összeoldását szoktam jobban megcsinálni, hogy ne legyen ennyire látható. Úgyhogy ahol látszik, hogy nagyon fehér, nagyon fekete, ott igyekszem a színeket egy kicsit összedolgozni.
és akkor nem lesz annyira feltűnő, hogy milyen fényformáló volt. Ha van egy vakuum, szeretném felőtt képet készíteni, tehát hogy odaáll a modell a fal elé, egy darab vakud van. Hát ezt minél kisebb legyen az árnyék, ugye azt kellene csinálnod, hogy a vakud ne legyen pontszerű. Minél pontszerűbb a fényed, annál nagyobb lesz az árnyék. Úgyhogy én azt csinálnám, hogy kicsit távolabb állítanám a modellt a faltól, és nem közvetlenül a modellre vakuznék vele, hanem az ellenkező falra. És akkor igazából a szembe lévő falat, a modellel szembe lévő falat villantod be, és onnan lesz egy nagyobb fényforrás, nagyobb fényfelület, ami a modelledre fog esni. Ezáltal nem lesz olyan nagy a... Az ki ez a telefon, ez mindig elmegy. És ezáltal nem lesz olyan hatalmas nagy az árnyék rajta. Aha, ezt nem tudtam, ezt lehet akkor csak nem figyeltem eléggé, hogy kaphatnak makroobjektívet. Jó dolog a diffúzor már jó, de az a baj, minél nagyobbnak kell lennie. Tehát, hogy itt van ez a portré, ezeket én jellemzően 90 meg 110 centis octobox-szal szoktam fotózni. Pont azért, hogy minél nagyobb legyen a fényforrásod. Mert akkor nem fog annyira látszódni. Ha az ellenkező falra villantasz, akkor a diffúzor nem kell majd. Nincs mit. Én biztos így csinálnám. Én sokat szoktam falra villantani. Aha. Hát igen, akkor tényleg csak az, hogy egy diffúzor sapkát felraksz rá, és úgy villantasz. Ott nem tudsz mást. Illetve figyelni kell arra is, hogy a falnak milyen a festékszíne. Tehát nekem volt olyan, hogy nem fehér volt a fal, hanem teljesen el volt egy ilyen zöldes-sárgás színbe menve. És utána hát elég csúnyán vissza kellett húzni a színeket. Mert hát minden ilyen zöldes volt. Elég vicces volt.
Igen, kicsit avataros, de hát ennek pont ez volt a lényege, hogy egy nagyon színes legyen a, a festék rajta. Stúdióban? Én megmondom őszintén, annyira nem szeretek stúdióban fotózni. Mm, sokkal jobban szeretem kint fotózni inkább. És hogyha stúdiózok, akkor például ez a fotó, amit itt most csinálok, ez itt készült a lakásomba. Az ilyen jellegeket inkább itthon szoktam elkészíteni. Ha, ha ilyen nagyon extrásabb, akkor elmegyek stúdióba persze. Nem is tudom megkerülni olyankor. Azt kell mondjam, hogy talán a Nordics és a Madison, ami nekem kedvenc. Viszont felszereléssel nem vagyok megelégedve sehol se. Tehát nincs elég fényformálójuk soha. Ami szerintem azért elég para, amikor fizet az ember 8000 forintot óránként. 8000 forintért legyen használható vaku felszerelésük, fényformájuk és állványuk. Szerintem. Legalábbis illene. Nektek kedvenc stúdió? Inkább kint vagy bent? Hol szerettek jobban dolgozni? Na ez van, hogy újra kell kezdeni, mert hogy Szabolcs nem figyel, és fekete volt a brush. Igen, kint jobb szerintem is. Annyi, hogy én kint is vakozok inkább. Szóval sokan megismernek, amikor fotózok. Ugye pont írtam is a Tamás csoportjába, hogy voltam fotózni hétvégén, és az egyik fotós, esküvőfotós felismert. Mert hát kevés ember mászkál ilyenkor AD200-al a kezében, és fotózgat. De hát ez van. Nekem ezek az amcsi jellegű fotók nagyon tetszenek.
Hogy érted azt, hogy visszahúzni a vakunak a fényét? A színét, vagy az erősségét? Sehogy. Én, én azért szeretem, hogyha látszódik rajta. Tehát azért elég észre lehet venni ezeket. De, de hogyha azt akarod, akkor inkább csak derítésre használd. És mindenképpen fóliázzod. Tehát nézd meg, hogy a géped mit ad neked white balance-ra, és próbáld fóliába hozzáigazítani a vakudat. Úgy alapból 5500-at adnak ki ezek a vakuk, úgyis hát plusz-minusz, attól függ, hogy milyen messze van a fényformáló modelltől, és akkor fóliázod. De hát az én fotóimon az eléggé lehet látni, hogy én vakuzok. Én is hogy így kezdtem, nekem és két darab TT600-asom van, egy 685-ösöm, meg az AD200, és az elején én is úgy kezdtem, hogy egy Lubricance-ot használtam, egy TT685-össel, és azzal mentem mindenhol fotózni. De akkor csak derítésre használtam. Igazából bármit meg lehet oldani szerintem. Tehát, hogy ez csak, ez csak attól függ, hogy mennyi energiát raksz bele. Tehát ugye én Olympusszal kezdtem, és szerintem azokkal is tök jó fotókat lehetett csinálni. Pedig az egy Micro 4/3-as volt, nem pedig egy full frame gép, nem is APS-C. Megmondom őszintén, van CTO fóliám, egyszer-kétszer használtam is, viszont lusta vagyok. Sokkal jobban szeretem inkább utómunkával visszahúzni. Főleg, hogy tök jók ezek a maszkon belüli color selectek. Tehát kiválasztom a Hue Saturation Layer-t, kiválasztom milyen szín, és visszahúzom. Tehát, hogyha nagyon elmegy sárgába, vagy nagyon elmegy pirosba, akkor vissza tudom húzni. Nekem két darab fóliám van, egy kék és egy 1-1-es kék, és egy 1-1-es sárga, narancssárga. Ez a kettő. Illetve vannak még CTO fóliák a rendszervakukra, de azokkal inkább csak színezni szoktam. Tehát ilyen, hogy mondjam, piros vagy kék haj, esetleg zöld volt a múltkor. Tehát egy kis extrát dob bele.
Egy picit túl kontrasztos már egy a fotó. Kb. Szia Pali, mi a helyzet? Ide értél a végére. Nem ám, lesz még egy fotó. Egy kültéri fotót is fogunk csinálni. Na jó, nekem ez a színezés így kb. Így tetszik. Talán kicsit zöldes lesz így. Ebből is visszaveszek. Na látjátok, kérdeztetek, hogy milyen stúdióba kell menni. Oda kell menni Pálhoz, a Madisonba. Szia Csabi! Szállingóznak itt az emberek. Csak azért mondom, Pali, megkérdezték az előbb, hogy milyen stúdióba szeretek menni, hogyha szeretek menni stúdióba. Mondtam, hogy nem szeretek stúdióba menni. És hogyha nem tudom itt megoldani itthon, akkor el szoktam menni a Madisonba, vagy pedig a Nordicsba. Ez a kettő tök jó. Srácok, ez mindig arrébb megy. Kihúzom a töltőt belőle. Reméljük nem fog elmenni. Ilyenkor a legvégén a liquify-ja, meg a szemeken fog szoktam egy kicsikét játszani, meg az ajkakkal. És kb. Így ilyen lett. Tehát ilyen volt, és ilyen lett a vége. Talán még egy picit visszaveszek a fehérből. ND? Ja, az industriális rossz szerintem. Az hogy érted, hogy napos időben nagyon kéri a mesterséges fényt a Madison? Nekem például a New York terem, nyilván másodnak is, az egy elég jó terem szerintem. És ott tök jó azért sima fényekkel is dolgozni szerintem. Szaggat az adás? Szóljatok!
Igen, a bal szem egy picikét sötétebb, viszont ugye nagyon benne van az árnyékban. De nagyon kivilágosítom, akkor elég creepy lesz. Úgyhogy azt direkt nem állítom át ilyenkor. Tehát látod itt pont ez a szemöldök rész, vagy szemhéj csont, én nem tudom, minek kell ezt nevezni. Ez beárnyékolja. De olyan kivilágosítom, meg is mutatom. Létrehozok például egy új réteget erre. Akkor nekem egy kicsit olyan fura. Tehát, hogy ott a szeme környékén tök sötét minden, és a szeme az mégis világos. Így szerintem természetesebbnek tűnik. De mondjátok meg a véleményeteket, hogy mi a kapcsolat, hogy írjátok le a véleményeteket ezzel kapcsolatban. Én direkt nem tudtam ilyenkor ezt jobban világosítani, csak picikét. Hogy van ilyen sok modellem? Hát rengeteget írok lányoknak, most már szerencsére ők is megtalálnak, mert nagyon sok csoportban benn vagyok, és csoportokba is szoktam írni. Illetve Natit például, aki most például az Instán raktam ki róla fotókat, őt például az edzőterembe szedtem fel úgymond, tehát oda mentem hozzá és megkérdeztem, mi lenne, hogyha fotóznánk, és szerencsére igent mondott. Ja, hogy úgy érted, aha. Hát meg tudom érteni. Én például pont azt imádtam, azt meg is mutatom. Talán pont egy nyári fotózás volt. A fenét. Márciusi fotózás volt Brigivel. És itt elkezdtem dolgozni vele, és tök jók a fények szerintem. Nekem nagyon tetszik. Ugye ez is pont a New Yorkban volt. Ugye ezek az árnyékok tök szépek szerintem. Itt majd egy picit deríteni kellett, de ezek is itt végig árnyékba, kevés fénnyel. Úgyhogy ez tök fain volt emiatt a New York terem. Ja, hát igen, tehát az a baj, hogy sokan nem tudnak vakhúzni, vagy nem is akarnak vakhúzni, úgyhogy emiatt nekik nehéz. Tehát ugye emlékszem pont, amikor tavaly évvégén voltam ott fotózni, és te voltál ott, és mondtad, hogy sokan ugye nem villantják túl a mesterséges fényeket, ami benn van. És ez például tök zavaró lehet szerintem, hogyha van mondjuk egy kis lámpád, ami zöldes-kékes, hozzáviszel egy LED lámpát, ami nem fogja elnyomni a fényét, hanem csak hozzáad. És aztán azt lehet javítgatni tovább. Úgyhogy ezt meg tudom érteni. Egy vaku ilyen szempontból sokkal praktikusabb. Az igazság, Ádám, hogy van egy csomó ver videó még tavalyról, és nincsenek megvágva. Inkább elkezdtem fotózni és nem verk videózni. Idén egyet csináltam, egy ilyen verk videós fotózást, de az sincsen megvágva. Az igazság, hogy rengeteg idő egy ilyen videót megvágni. És van egy csomó retusálnom kell, és nem tudok haladni mind a kettővel. De szeretnék jövőre több ilyen videót.
Hát igen, családfotózásnál, meg ilyeneknél az igazság, hogy meg kell tanulniuk rendesen fotózni, vagy pedig az ügyfelek keressenek olyan fotóst, aki tud bánni ezekkel a fényekkel. Mert aztán végén mind a kettőnek kellemetlen lesz, hogy nem tud vele mit kezdeni. Viszont azt beszélgettük, hogy legyen kinti fotózás is, kinti fotós kép. Ö, Azon gondolkozok, hogy ez a Natis sorozat, ez szerintem tök jó volt. Mit szólnátok hozzá, hogyha ebből választanék egyet? Ez mondjuk elég vagányfotó szerintem. Kingával? Hát Kingával nagyon jó fotózni szerintem, én imádom. És azt szerintem Pali is meg tudja erősíteni. Nagyon jó modell. Hát nézd, valakivel TFCD, valakivel nem TFCD. Ezt mindig meg kell vele beszélni. Ha jó az anyagod, és jó a témád, akkor nagyon sok lány kapható TFCD alapon fotózásra. Ha nem olyan jó az anyagod, akkor már nehezebb. De sokszor elég egy jó téma is. Szia Tomi! Szóval néha elég egy jó téma is. Tehát én a Kingával például annól úgy kezdtem el fotózni, hogy kitaláltam ezt a gésás fotózást, és megtetszett neki. És igazából nekem az azóta is egyik kedvenc sorozatom az a gésás fotózás. De ahogy Pali is írta, aktív csoportokba kell bemenni. Van itthon Magyarországon TFCD csoportból szerintem 3-4 biztos. Találj ki egy jó témát, rakj össze egy jó anyagot, és meg fognak keresni a modellek. Hidd el. Ez így van. Ez így van, hogy Pali mondja, tehát hogy könnyű lesz neked egy olyan modellel dolgozni, viszont nem fogsz fejlődni. És ugye pont, amit Tamás kiadott most egy könyvet, modellpózoltatás, modellpózok, ez nem akarok reklámot csinálni neki, de egyébként ez tényleg egy jó dolog, tehát hogy nekem például az egyik ilyen fontosabb dolog, hogy érzelmeket váltsak ki a modellből. Tök mindegy, hogy most haragos lesz, vagy vidám, vagy nevet, szomorú. Lényeg az, hogy valamilyen emóciót váltson ki belőle. És, és nagyon sok külföldi fotós youtubernek a videóját néztem, és ott voltak ilyen tök jó best practice. Az a TFCD már jó, hogy úgymond egymás idejét raboljátok el. Tehát lefordítva azt jelenti, hogy time for CD. Tehát régebben CD-re adták, meg ugye van TFP, tehát time for print, tehát hogy megkapod a cuccot, viszont ugye itt az a lényeg, hogy kreatívan dolgoztok egy csapattal,
és úgymond mindenkinek megéri, meg kap referenciát. Kap egy tök jó anyagot, cserébe mindenki a saját tudását adja csak bele. Egyébként nagyon sok ilyen csoport van, kerestek rá srácok, és hát próbáltak olyan anyagot lerakni először azért, tehát hogy barátot, barátnőt, valakit így fotózni ismerőssel, és utána már sokkal jobb lesz. A Welsenbach Tomi. Pont most van egy ilyen kampány ezzel kapcsolatban, modellpúzoltatás. Még akciós Black Friday is van, azt hiszem talán rá. Nem is tudom, melyikötök kérdezte, hogy, hogy kell megcsinálni azt, hogy ne látszódjon, hogy ez mesterséges fény. Hát nem így. Szóval, hogy itt azért elég egyértelmű, hogy ez egy mesterséges fény. De nekem pont emiatt tetszik, hogy kicsit így kiugrik a fotóra. Ha a legtöbb ilyen itthoni fotóst megnézem, akkor nem is derít, nem használ se vakut, se semmit, és ilyenkor szoktak lenni ezek a kiégett fejű babák. Hogy egy derítőlapot legalább vinne magával valaki. Kitámasztja valahova, akárhova, hogy ne róba húzzuk vissza a semmiből, mert szerintem tökre meglátszik. Nyilván ez se a legjobb, amit én csinálok, hogy ennyire látszódik, de nekem így tetszik. Hát itt egy picit meg van csavarodva ez a ruha, de hát ezzel együtt kell élni most.
Hát ezt elhiszem. Nekem is voltak ilyenek, hogy próbálkoztam visszahúzni ilyet, aztán rájöttem, hogy brutál sok idő. Most nyilván egy termékfotózásnál neked ott meg kell oldani. Nekem, mint hobbi fotósnak maximum nem rakom ki portfólióba. De igen, tehát hogy el se hiszi az ember, mennyi mindenre oda kell figyelni sajnos. Haj, ruha, szemüvege van, akkor ne lógjon bele a szemébe a szemüveg. Hát nyilván én sem modellfotózással kezdtem, hanem makró, természet, de elkezdtem járni a Fotóz klubba. Lehet, hogy Pajnak még ismerős a Szabó Adrián, és engem ott kapott el igazából ez a fotózási inger. Vagyis, hogy úgy mondjam, a modellfotózás, meg a portré. Szabad tudni, melyik újság volt ez, hogy melyik internetes oldal? A sajtófotózást eszembe, múltkor egy podcastot hallgattam, ahol egy magyar esküvő fotós nőről volt szó, aki, aki sajtófotós anyagokat szokott csinálni esküvőkről. És baromi jó. Tehát, hogy ilyen riportfotó igazából, vagy nem is tudom, hogy mondta, a journalist. Tehát, hogy riportfotókat csinált az esküvőkről, és tökre tetszik. Tökre megkapott a világa. Hogy nem az a klasszikus, ami itthon van, hanem tényleg úgymond van benne egy kis élet, egy kis anyag. Ja, hát ez nekem is hobbi, de tök kikapcsolódás szerintem. Én nagyon élvezem. Csak hát tényleg meg kell válogatni, kivel dolgozik együtt az ember, mert hát bele lehet szaladni csúnya dolgokba. Hát szerintem ez így jó lesz.
Igen, igen, visszanézhető lesz, tehát hogy meg fogom osztani. Sajnos nem tudom kirakni Instára a linket, mert nincs annyi követőmér. Azt hiszem, hogy 10.000-től lehet linket kirakni, de itt Youtube-on mindenképpen meg lesz, úgyhogy iratkozzál fel szépen, mert rendszeresen szeretnék majd valami anyagot. Neked viszont akkor további jó munkát. Köszi. Ciao, ciao. Nem, ez nekem csak hobbi. Én 2 éve kezdtem el fotózni, és hát nekem ez nagyon megtetszett. Én alapból alkalmazásfejlesztő vagyok, webfejlesztő, ez viszont egy tök kreatív kikapcsolódást mellé, tök a kreatív hobbi. És egész nap a gép előtt ültem, és sokszor ugye hazajöttem, PS vagy PC valamit játszottam, így viszont, így viszont tök jó, mert egy csomószor kimuzdulok. Pont emiatt szeretem jobban a kültéri fotózásokat is. Mert nem az, hogy otthon kuksolok, hanem kimegyek. Még talán ismerős is ez a név, hogy Szent Korona Rádió. És akkor te végképp? Tehát akkor már nem is gondolkozol, hogy visszamész ilyen sajtófotósnak? Akár egy másik médiához? Az ennyire nem lehet rossz, mert hogy az egy csomó helyre be tudsz jutni vele, ugye azzal a kártyával. Nem, nem, nem. Főállásban szerintem nagyon kiégnék. Meg eléggé válogatós vagyok, szóval, hogy bármilyen melót nem vállalnék el. Tehát, ugye itthon nagyon mennek ezek a esküvő fotózások például, vagy baba, páros, családi. Ezek annyira nem mozgatnak engem. Még ezeket a session fotózásokat még el tudnám képzelni, de többit már nem. Valahogy nem tud mozgatni. De egy jó magazinnak, vagy egy irodának bedolgoznék szívesen. Csak még nem találtak meg. Anyagon még dolgozni kell egy picikét. Hát, ha egyszer idővel felkapnak, vagy észrevesznek.
Hát azt nem hiszem, de bármi lehet. Picit megint pirosak lettünk, de azért visszaveszünk. Ha, kb. Így. Hát ezt nem tudom még. De régebben is gondolkoztam már rajta, hogy hetente vagy 2 hetente mondjuk egy live-ot csinálni. De nem tudom mennyire lenne rá kereslet. Most, ha mindig csak ezt csinálom, ezt a fotózást, vagy ezt a retusálást, akkor szerintem elég hamar beleunnátok ti is. Azon is gondolkoztam esetleg, hogy live-olni fotózást. Tehát akár, hogyha itthon vagyok és fotózok, vagy pedig terepen vagyok. Nem tudom, ezekre mennyire lenne kereslet. Meg tudok érteni, Ádám. Melyik jött egy jó ötlet? A 2 hetente fotózás, vagy mondjuk live-olni a fotózást? Vagyis, na, még egyszer, 2 hetente live, retus, vagy pedig az, hogy live-olni egy fotózást és még beszámolni róla. Lightroom után ilyen volt, Photoshop után ilyen lett.
Ilyen volt, ilyen lett. Hát igen, én is így vagyok vele, aki esküvőznek, az esküvőzzön. Viszont inkább ennyit terveztem, srácok. Durván másfél óra lett, két fotót megcsináltam. Ha gondoljátok, Instán írjatok rám, vagy itt Youtube-on megjegyzésből, hogy mi az, amire kíváncsiak lennétek esetleg a jövőben, vagy milyen tartalmakra. Jó ez a retusálás, mi az, amit esetleg változtatnátok, még több verkvideó, vagy nem tudom. Köszi mindenkinek, aki itt volt, a videó elérhető lesz későbbiekben is. További szép estét, sziasztok!